királyság. Ezt a ki kell kenni a tetszét. És megszétek neki palacsintát. Na, de szép vagy, bugyogjon ám. Mit kell megcsinálni, bugyogjon. Ó, mint a festeni, tudod? Öjjön. Nem, tedd le, hadd melegedjen fel. Én ma úgy beleértem magam. Na, ebből lesz a palacsinta. Mehet? Aha, most elteltem. De gyorsan csináld, megint nem. Mi most jó lesz? Kitty és jól csinálta! Na hagyjad most már. De ráfolyatom. Mindjárt egyformán legyen. Na, tedd már le, hadd. De megint az asztalt veszed, meg nem volt izének szerintem. Téged veszlek. Na azért. Na most meg kell... Ja, az előbb körkörös mozgással beleöntöttel egy palacsintát kellett megpörgetni körbe. Szóval, a lényeg, hogy meg kell várni, amíg alulról elkezd bűzölögni. Szóval most mindenkit meg kell palacsintani. Utána is hogy kezd a gettet összerakni, amit folyik, látod? Sokszor élesztő kell bele. Na, szóval. Hülyé csak. Megmozgassuk. Mint aki ért hozzá. Jobb, de még hagyjam, még ahol nem pirolt meg szerintem. Ja, még éghet, vagyis sülhet. Legközelebb tojást fogunk ám csinálni. Jó. Azt tudok, mert azt már csináltam. Na szóval. Ezt most csinálsz először. Aha. Na, most jó lesz. De én még hagyom egy picit, mert... megtudják ki, jó? Na. Innen is belenyúlok alá. És az előbb sikerült fölrúgni. Majd ugyanúgy csinálod, hogy az előbb. Na. Várjál, kódjárokat. Mondják a Gáborék. Várj, intégetek neki. Nem tud. Gábor! Kérsz palacsintát! Na, tényleg földobjuk. És jó lett! Király! Üdi! Na, szóval most... És sikerült neki. Megsisítom a másik felét. Nem kér a Gábor palacsintát. Hát, látod, nem kérje palacsintádat. És akkor palacsintás főhőműsorok végén. Vegyetek egy tányérra gyorsan. Tedd rá arra. De ezt nem, nekem most tányér. Tedd ott, kinyisd ki. Hol? Ott nyisd. Ott. Na, szóval. Egy kis tippek és trükkök. Úgy, amíg megsül, addig egy kis televíziós varázslat következik. Tegyünk rá a kakaót. Ne öntsük rá az egészet, mert azt Szabi csinálja. Na szóval, de meg oda fog égni. Na, szóval ez az én palacsintám. És megnézem az aljam, és megdobhatom még egyszer. Tudtam, hogy el fogom... Nem. Na figyelj, és akkor... Gyere már le! Mert az én palacsintámnak... De hát is mély tányérba raktam. Na várja, még nincs kész. De figyelj, mert nem lesz hang rajta. Jó, már. akkor elég lesz. Megállj.